Na ciao, mostanában rengeteg multiplayeres videó volt, és nem igazán foglalkoztam a karriermóddal, szóval akiknek ez a sorozat tetszik, most azoknak kedvezek. Három mérkőzés lesz a részben. Először játszunk Bajnokok Ligája mérkőzést a Rangers ellen, aztán pedig majd a Kaposvárral fogok játszani, majd visszavágó a Rangers ellen. Ezek selejtező mérkőzések lesznek, szóval még nem jutottam be a Bajnokok Ligája csoportkörébe. Most azért fogok játszani, és nézzük is, hogy milyen kezdővel. Hát Nino nem igazán jött be, szóval Bobán lesz majd a kezdő csatárom, és hát úgy kb. Úgy ez lesz így a kezdő felállás, aztán majd meglátjuk, hogy mégis mit lenne majd érdemesebb játszani. Jó. Hát a Rangers az erősebb csapat, nyilvánvalóan. És hogyha minden igaz, akkor most elméletileg, azért vissza is lépek, hogy gyorsan megnézem, de a nehézségi szintet az feljebb raktam, így van, Superstar. Oké. Ja, most itt gondolom, ezeket újra be kell ejteni, mindegy, nem számít. Na! Kezdődhet akkor a találkozó. Itt ennyit változtattam, csak hogy Nino helyett próbál. Ja, meg itt a... őt behoztuk. Oké. Szurkolói hangok most nem várhatóak, mert hát sem Kaposvár, sem Rangers szurkolói hangok nincsenek a birtokomban. Hát meglátjuk, hogy... Szia Tomer! Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mire fogok menni így ezzel az etével. Egy jóval erősebb csapat ellen. A Rangersről amit tudni kell, hogy egy Glasgow székhelyű skót csapat, és hát, ha jól emlékszem, belekerültek egyszer egy csalási botrányba, amiatt hát kizárták őket, hogyha jól emlékszem. Hogyha a hülyeséget mondok, akkor írjátok le kommentbe. Tehát, hogy nem az, hogy kizárták őket, hanem hogy hát az első osztályból kizárták őket, és akkor azt hiszem a harmadik osztályba száműzték a csapatot, ha jól emlékszem. De nem tudom, mindjárt egy kicsit rá is nézek, mert és igen, a Celtic ennek a csapatnak a riválisa. És azt mondja, ja, negyedosztályba kerültek. És a negyedosztályból jöttek vissza. Ja. Felszámolták a klubot, majd a Rangers eszközeit felvásárolták, és egy szavazáson száműzték ezt a klubot a skót negyedosztályban. Na, ahonnan persze felküzdötte magát, hát hogyan kellett, egyből meg is nyerték a negyedosztályt. Na mindegy, most itt vagyunk. Most Rangers Zete van, és hát ez egy elég érdekes párharc, ezt ki is vágom gyorsan, mert hát Rangers azért itt biztosan veszélyeztetni fog. Ja igen, a Bajnokok Ligája himnusz pedig rohadtul elfejtettem. Na mindegy, majd legközelebb. Radó András most közben próbálkozunk egy szereléssel. Nagyon kell figyelni természetesen. Radó, Bedinek a labdát. Mert hát azért oké, hogy a magyar szuperkupát megnyertem. Egy szupersztáron, de hát ott azért a videóton volt az ellenfél, és hát az sem volt egy könnyű meccs, sőt. Tehát ez a mérkőzés, ez valószínűleg nehezebb is lesz. Oppá, Mitrovic, eladtuk itt a labdát. Az ott nagyon nagy vejzet mellé. Huha, huha. Komoly lesz így. Várom egyébként kommentbe, hogy ki mit jósol, milyen eredmény fog születni. Hát itt idegenben igazából még egy
még egy 2-1-es vereség is belefér szerintem, csak az a lényeg, hogy rúgja a gólt. Valahogyan találni kellene egy gólt legalább. Aztán maximum egy góllal lehetne kikapni. Az úgy jó is, Beri? Vissza, Radó? Jaj, jaj, Radó, passz meg! És nem ment ki, oké, Beri vissza. Nagyon jó. Az még mindig jó? Hát az úgy már... Nem, így van. Ebből most építkezhet a Rangers. Azért oké, hogy jobbak, de hát statisztikailag olyan sokkal nem. Tehát azért nem egy Manchester United. Stieber Zoli! Nagyszerűen robog a szélen! Zoli, egy beadás, ott van Bobál! Huha, ez így szöglet, jó van, hát veszélyeztetünk. Nem olyan rossz ez, nem tűnik ez olyan rossznak. Stieber, most jól jönne egy jó beadás, egy jóféle beadás. Ikoba fejes, nem jó, de Bobának megvan. Esenkónak Esenkó egy lövés, hát ez nem jó. Devecseri, aki ugye eligazolt az ET-től, éppen így itt a napokban. Radó András, nagyon jó. Radó, hát itt mennek a cselezések, inkább lekészítjük, és Esenkónak Esenkó egy jó beadás. Nem. De az még úgy jó, Tamás Krisztián lekészíti Bedinek, Bedi, hajajaj. Nem volt lökés, barátom? Hát, inna bazd. Morelos. Oké, sikerült Devecserivel úgy viszonylag jól visszaérni. Ojjajaj, Demjén Patrik, nagyszerű védés itt a Bajnokok Ligájában. Hát ez nagyon-nagyon kellett. Radó közben a labdával. Arra is figyelni kell, hogy ne fáradjunk el nagyon. Bobál, ez nem volt jó Radónak. A videót a mérkőzés is szerintem csak azért tudtam megnyerni a hosszabbításban, mert állóképességügyileg jobban álltam. És itt azért a videóton játékosai a vége felé már nagyon erejét múltan játszottak. Konkrétan a segükön vették a levegőt, bár nekem is pár játékosom. Na, Bedi, Ikoba, egyből tovább valahogyan Bobának, ő le a Radónak, Radó, ott az, jaj, hosszú lesz. McGregor. Nem baj, a mérkőzés képe nem rossz egyébként. És most nem a monitoromra gondolok, Stieber, hanem arra, hogy egész jó játék. Nem az van, hogy itt a Rangers játszik csak. Bobának az a beívelés nem jó. Hát ezek a beívelések nem fognak itt összejönni, nagyon úgy néz ki. Gresda, Morelos, iha. Na. Ebből itt most baj lehet, könnyen baj lehet, de nagyon jól ért vissza Mitrovic. Gyönyörű. Labdára ment, egy kicsit eltalálta a Bobát is, de hát a játékvezető sípja néma maradt. Stieber Zoli. Bedinek, Bedi, ott az induló Bobál a szélen, Bobál! Baszki, de kisodródtam. És az már nem lesz jó Radónak. De Radó megszerzi végül. Radó András. Ajajaj, az úgy veszélyes. McGregor ezt is. Ajj, túlantúl a kapus kezébe szállt ez a labda sajnos. McGregor már rúg és ki, és Radónak konkrétan elfogyott az ereje. Hát most itt az első fél időben azért... hát igen, nagy erőket mozgósított az Ete, Devecseri a labdával. 0-0. Túl sok lehetőség nem volt. Hát ami volt, az is inkább a Rangersnél. Nálam úgy komolyabb kapulövés nem volt, inkább csak ilyen apró veszélyeztetések. Hát 0-0. Eléggé komoly a meccs. És hát meglátjuk, hogy mit tartogat itt a második fél idő. Nem egyszerű a helyzet, az tuti. De hát örülök, hogy idáig eljutottam. Tehát, hogy megnyertem a Magyar Kupát, illetve második lettem a bajnokságban. És igazából az volt a lényeg, ez a második hely hozta el azt, hogy én most itt a selejtezőben játszhatok. Ikobát talán megindítjuk, Ikoba! Volt ott egy kis harc, McGregor rúgja ki végül. Lessák jön fel, Devecseri, hátra, Esenko, jó van, nyugodjunk meg, fő a nyugalom. Hátra Demjén Patriknak, nagyszerű Demjén. Alszott ki is, Devecseri, nagyszerű, na Szilárd, járassuk a labdát, nem jó, Gresda, az úgy nagyon veszélyes. Így de kár volt ezért az eladott labdáért. Arfield.
Nagyon jó, megvan a... ezt viszont már lefújta a játékvezető. Szia Áron, üdvözöllek! Hát Bedi Bence nem kap lapot, úgy tűnik, csak egy szóbeli figyelmeztetés a jutalma a belépőért, oké. Okay. Hát azért, ja, azért oda léptem, és cserélt is Rangers. Azt így a videó elejéről kihagytam, nem tudom, hogy hány év alatt jutott vissza a Rangers. Lehet, hogy minden évben megnyerték az aktuális bajnokságot, és úgy kerültek vissza. Minden esetre most már újra rendeznek természetesen Celtic, illetve Rangers rangadókat. Így nem tudtam ott elmenni Bedivel. Meg Gregor, picit támadjuk le a kapust, talán hibázik, és hibázott is, jól van. Stiebernek megvan a labda. Tamás tisztán, ott el kellene menni a szélen. Tamás, baszki, hol van, itt a védők nagyon jók ám a Rangersnél. Na, illetve még ami érdekesség, hogy a Rangers szurkolói azok eléggé fanatikusak, és ezt olyan téren mondom, hogy gondolom, hogy júj, de beli, mi beért bele meg Gregor? Azt én meg felrúgtam szokásomhoz hülyen. Ojjajjaj. Bobálnak egy sárga. Nem volt, cserélni kell amúgy is. Cserélnünk kell, nincsen hát problémán. Hát ott Ikobába valószínűleg ezt nem laposan kellett volna beadni. Ez így eléggé durva belépő lett. A labdát próbáltam visszaszerezni át, hogyha visszapattan. Na szóval hát a Ranger szurkolói azok eléggé huligános szurkolók, ugyanígy láttam a videókat. Van ez ilyen, vagy hát van ilyen, hát tudjuk, hogy milyen a helyzet úgymond a Premier League szurkolóival is, szóval ja. Vannak ott komoly összetűzések, már nem mint, hogyha mondjuk nálunk nem lennének, na mindegy. Hát kit cseréljek? Babati és Bobál nagyon jó formában vannak, hozd fel Babatit, jön is Babati. A kérdés csak az, hogy kinek a helyére, basszus. Tehát most Radó, vagy itt csatárként, hát nem is tudom. Bobál helyett megpróbáljuk Bobát, jó? Meglátjuk, hogy mi lesz. És... hát... Bobál, így van, Áron is azt írta, jó van. Még Stiebert lehet, hogy... Nem, még a további cserével még várunk. Annyi, hogy Tamás Krisztián eléggé el van fáradva. Helyette lehet, hogy Bobál lenne a jó. Kirakjuk a bal szélre, elméletileg ott is tud játszani. Kettős csere, tehát az Zalaegerszegnél. A kettő Bobál! A tesók jön... Vagy francokat a tesók jönnek, tehát az egyik Bobál lement. A másik pedig feljött. Babatival együtt. Na hát ez így érdekes, jó? Azt hittem írtam, hogy a kettő Bobál, csak most cseréltem be, de nem. Csak túl sok volt ott a Bobál név egymás közelében. Oha, az így nagyon jó szóló volt. Bobál egyből ott van, és Bobál meg is szerzi a labdát, viszont szabálytalanul. Ajj, de kár ezért is. A játékvezető most nagyon megfog minket. Mutatja is a Rangers játékos, hogy hát hol a lap, Pali, hol a labdát? Nincsen lap. Bobál, bejött már is egy szabálytalanság, hát... Nem tűn nekem ez olyan nagy szabálytalanság, de hát jó van, benne van. Csak ne legyen ebből gól. Most a Rangers már offenzívát hirdetett. Jönni fognak keményen. Bedi a labdával. Mitrovic. A Tikoba. Nem tudtam ebből kijönni. Na majd most Bedi. Radónak. Oké, Esenko. Nagyon jó. Babati. Gyenge volt. Arfield. Most nagyon, nagyon a Rangers perceit éljük át sajnos. Stiber. Jó Babának. Baba természetesen még nagyon friss, szóval lehetne rájátszani a labdákat. Úgy van, Zoli. Nem jó, bazd meg, mi ez a helyezkedés? Ajaj, középen üresen vannak. Jó, visszaállt egy kicsit a Rangers. Hát ezek most a skótok percei, tehát Barisic vezetheti. Barisic, pontosan, nem, Szics, mert van fölötte izé. Ja, hát akkor nem, akkor es. Oké. Okay. Arfield, jó, ez megvan.
És egyből Radónak. Nagyszerű. Na ezzel kellene valamit kezdeni most. Látlak, Ikóba, de nem tudom, hogy most mikor vagy lesen, mikor nem. Radó inkább vezetjük. Most volt lesen mi. A rohadt életbe ilyen hülyességet csinálok, baszki. Babat itt kellett volna megjátszani, sokkal jobban helyezkedett. Hát jó van. És már 70. perc, játszok el az utolsó cserét is. Bedi Bence fog elhagyni a pályát, jön Barci helyette. És hát egy kis változtatás. De Stibert most, hát vagy Stibert, vagy Radót kellene. Radót megpróbáljuk ott középen, jó? Kis változtatás. Bedi, jól játszottál. De hát most ezen a mérkőzésen nem nagyon volt úgy, még úgy lövőhelyzet sem nagyon távolról, 16-oson kívülről. Ez nem az a mérkőzés. Viszont egy 0-0 szerintem nem lenne rossz itt. Idegenben. Helander. Ujjajjaj, az is szabálytalan, nem? Tovább engedi a bíró előny szabályt. Jelezve. Arfield. Sokat van játékban ez az Arfield. Ojo, szintén női sám. Ojo labdával, az nagyon jó! Demir Patrick menti meg az a Legerszeget. Már sokat gyára, és utána pedig óriási nagy hiba. Hát... Ezt a labdát megmentettem a Rangersnek, de miért, baszki? Ojo. Hát oké. Okay. Nem baj, Európa Liga, még akkor is összejöhetem, srácok, de... Hát, ja. Hogy sikerült összehozni? Nézzük meg még egyszer. Gyönyörűen passzolgatott itt a Rangers. Már ez gólt érdemelt volna, és Tiber megmenti a labdát, visszaadja Ojo-nak. Bassz meg. Nem szabadott volna ebbe belenyúlni, de hát gondolta a fene, hogy pont oda megy. Természetesen az a legerszegi játékosnak szerettem volna passzolni. Még lesz egy visszavágva, ez így van Áron. Sőt, még ez a mérkőzés sem ért véget, szóval nyomjuk. Most én is nyomok egy ultra offenzívát. Nem gond egyébként idegenben egy 1-0-ás vereség, nem olyan vészes az. Barci, most álltál be, gyerünk. Az egy jó passz Bobának, Radó. Vissza, Bobál. Jó ám az. Bobát buktatni próbálják, de nem sikerül nekik. Az pedig jó vissza Barcinak. Barci, ott a beadás, Babati lőtt volna. McGregor. Menni kell előre. Most nagyon menni kell előre. Az egyetlen egy gól, tehát az nagyon jól jönne. Bobállal azzal lemaradtunk. De Bobál visszaérkezik, és így az a legerszegé a labda, gondolom. Meg is van. Járassuk, Zoli. Zoli kár volt azért a labdamentésért. Na mindegy, felejtsük el. Mitrovic, Radu András, Babati, egyből tovább Ikobának. Baszki, nem sokon múltam, hogy az ott eljusson Ikobához. Ikoba megint. Ez így már nem lesz jó. Ez így meg már Esenkóval elszámoltuk magunkat. Ojo nagyon gyors Ojo, de az a beadás az nagyon lecsúszott. Egyből ki Demjén, egyből ki a francba, vágjuk ki. Hát, ha még ebből valami stíbe, vagy izé Babati, jó van, itt a vége. Mondom, itt a vége, ajaj, Gresda, vissza fog adni Defoe-nak. Jaj, de jó, hogy Barci Dávid visszaért. Zoli, jól van, hát 1-0-ás vereség, én azt gondolom, még ez sem annyira rossz. Még ez sem annyira vészes. Lesz itt még egy visszavágó, lesz még itt egy visszavágó. Nem szabad még temetni a csapatot. Megvoltak a lehetőségek. Nem játszottunk rosszul. De hát a Rangers azért mondjuk ki, hogy ezért jobb csapat. De majd lesznek még igazolások. Nem kell aggódni. Az Európa Ligában meg még bármi történt természetesen. Egyetlen egy kapura lövés. Hát jól van. Igen, ez érezhető volt sajnos. Na, belefér, belehát. Nézzük meg, még a magyarok mit játszottak gyorsan. Ja, itt playoffban nincsen másik magyar csapat, jó van. Semmi baj. Nincs semmi baj, hogyha Európa Liga lesz ebből, még az sem probléma. Hoppá, tárgyalunk, kivel? Na, kivel van itt tárgyalás? Bobal injury.
Baszki, Bobál megsérült. Hát az fasza. Hát ez nagyon jó, baszki. My Team-nél van valami. Ha jól láttam, Bart... End. Huddersfield meg akarta venni Barcit. Mindegy. Ezekről itt most vissza. Next. Nagy igazolás most szerintem itt nem lesz. De haladjunk tovább inkább. Nézzük a mérkőzéseket. Jó, ez sem érdekel. Next. Kaposvár ellen kezdjük tehát a bajnokságot. Így is van, itt vagyunk. Ezt a meccset mindenképpen, mindenféleképpen nyerni kellene. Nem fér bele itt most, még egy döntetlen sem. Itt van tehát a nyitó ceremónia. Megkérdezik itt az edzőt, hogy hogy érzi magát az első mérkőzés előtt. Hát hogy érezhetném magam, hát... Nagyszerűen nézzük magunkat. Készen állunk. Abszolút készen állunk. Jöjjön, aminek jönnie kell. Mindig győzelemmel szeretnénk elhagyni a pályát. És tisztában vagyunk a Kaposvár képességeivel, de készen állunk arra, hogy 3 pontot szerezzünk. Igazából, ja. Tehát ennél jobban még én sem mondhattam volna itt az edző helyében. Kaposvárt meg kell verni. Sziasztok srácok, üdv mindenkinek, remélem jó volt a buli. Kipihentétek magatokat, minden fasza. Na, igazából nem ezt mondjam, hanem azt mondja, hogy a Kaposvár kemény ellenfél és még hosszú a szezon. És a szurkolók velünk lesznek, ma szóval bizonyítsunk mi is nekik. Az első hazai mérkőzésünk, szóval bármi történik, éreztessétek a szurkolók, hogy megéri nekik kilátogatni a mérkőzésre és nekünk szurkolni. Hajrá srácok, érezzétek jó magatokat, és ne írjatok annyit legközelebb. Na, nézzünk gyorsan egy gameplant, hogy állunk. Most ki fogom próbálni ezt a Ninót, picit azért rotálnom kellene a keretet. Mert hát tudjátok, hogy most 2 fronton kell helytállni, szóval nem lesz egyszerű. Hát, hát nagyon nem. Kiket játszassak, baszki? Szépen, igen. Bobán nincsen rossz formában viszont. A Gergő. Nem baj. Próbáljuk meg így. Hát egy picit rotálok. Már amennyire itt a lehetőségek engedik. Barc is kezdőbe simán. Nehéz, így nagyon nehéz lesz megnyerni ezt a meccset, de hát annyi baj legyen. Valahogyan akkor is. Rangers ellen még van egy meccs, most arról összpontosítok. Kaposvár ellen, most hát nem tudom, annyira nem érzem ezt annyira létkérdésnek ezt a mérkőzést. Jó, Devecs, hát Bobál legyen inkább a padon, nem Ikoba. Jó, hát így fogok játszani, meglátjuk, jó? Abszolút meglátjuk. A hazai pálya így van, fehérben az Etel, zöldben pedig a Kaposvár Rákóczi. Hajrá, nézzük meg, hogy mi lesz ebből. Más nem becserélik Bobát, így van. Gyerünk! Komoly lesz. Hát meg nagyon kíváncsi vagyok, hogy így, hogy egy szinttel feljebb léptem, úgymond, nehézséget illetően, vajon így hányadik leszek a bajnokságban? Oh,
kicsit felforgatott keret, de hát... Nagyon szép a koreó, nagyon fasz a minden. Na és itt van hát a kezdő 11-ünk, Ninoval állunk ki. Hát Nino, ez nem a Sirenáról kapta a nevét. Egy fiatal srác, akadémista. Itt pedig a Kaposvár. Pogacsics Krisztiánnal a kapuban. Na, hajrá, hajrá, gyerünk! És így van, mi kezdjük meg a mérkőzést. Na, hát kíváncsi vagyok, hogy itt most mi lesz az eredmény. Mitrovic, hát már ő alapból egy kicsit fáradt. Komoly lesz, nem baj. Bolla visszakerült itt át a keretbe, azért nem rossz azért ez a rotáció, mert ki tudok próbálni másokat is természetesen. Szépe a labdával, nagyon jó. Bedi, egyből tovább, Nino, Babatinak, Babati lőtt! Babatit bedarálták konkrétan a 16-oson belül. Nem baj, menjünk tovább. Így az nagyon rossz volt, így nem tudom miért lett ez megemelve végül is. Jó, dobhat a Kaposvár. Olyaj, Jakim Ivnek ment a labda, Csiki Norbi, Budaörsben játszott ő, méghozzá egész jól játszott. Kaposvár védekező alakzatban van, védekező taktikát alkalmazok, nem tudom megszerezni a labdát Csikitől, az ott biztos, hogy hosszú, tehát ez. Erre nem is kell mozdulni, el is telt már 8 perc sajnos a mérkőzésből. Ez így nem jó, nagyon nem jó nekünk. Lesják. Bolla, már menni kell, az elejétől folyamatosan menni kell, küzdeni kell a gólokért itt az NB1-ben. Bedi, Tamásnak, nagyszerű, meg is van a lasztik, Tamás, Bedinek vissza, Bedi, Barcinak, Barci, igen, jaj, de hosszú baszki, jó, még azért utol értem volna szerintem, ha nincs a védő, aki kivágja a labdát, de hát azért... Összességében biztos, hogy jó döntés volt, hogy kivágták. Az pedig Pogacsics kezébe hullik. Hát változtatok, inkább támadó felállásba fogok játszani. Hát ezt a mérkőzést be kell hozni, tehát... Itt most nem lehet arról szó, hogy védekezünk. Itt komolyan játszani kell. Babati! Ninónak, Nino! Baszki! Jó, az visszakerült, Nino elég a labda! Gól! Nino! Azt a mindenit, Nino! Hát ez óriási. Ez óriási volt. Meg is van a vezető találat. Jó van. Hát, hogy itt hogyan maradt Nino előtt a labda, azt nem tudom, igaz, vissza is pattan. De Nino az első mérkőzésén már is gólt szerez. Na, jól van. Nézzük meg azért Nino hány éves, kíváncsi vagyok. Azt mondja, hogy... 16 éves, igen. Semmi más adat, hát oké. Okay. 16 évesen megszerezte az első NB1-es gólját a srác. Szabó, úr, vagy úrl. Jó van, tehát támadni kell, nincs mese továbbra is. Viszont azért most már nem annyira. A támadó taktikát fogom alkalmazni, mint eddig. Opá, nagy, az nagyon jó kelt ez a közbelépés. Uha. Ezt meg jól csinálta a kapos. Már Tamás visszaér, nem ér vissza, az úgy baj. Épp, hogy elment a labda. Jó van. Hát megvolt az első kaposvári lehetőség is itt a 19. percben. Nem is volt rossz egyébként. Nem sokkal ment ez mellé szerintem. Demjén Patrik szokásos kirúgásra. Így van, lessék. Lesják. Szépe.
Kill. Talán lesz egy kibújónk itt. Ah, nem. Most se tudtam beleérni. Olyan, most nagyon átvette a Kaposvár az irányítás, de ez a labda így Tamásé, nagyszerű, és mentsük is meg szépen. Jól van, járassuk egy picit a labdát. Most a miénk, őrizzük meg. Bolla. Látlak, Babati. Jól van, megvan az a labda, igen. És innentől most mit csinálunk, Baba? Tamásnak. Barci. Az jó, az úgy. Jó, az úgy. Ott is van Tamás, nagyszerű. Kicsit még. Jó, most az úgy jó helyzet. Nino, így mellé. Hát. Azért ez fel volt építve, csak hát teljes az nem volt az igazi. Talán ez így Ikobának lett volna a jó labda. Pogacsics, hát ő is kicsiben végzi ezt el. Szabó, még a nap is rásütött, tehát Szabónak annyira jó kedve lehet, még a nap is süt rá. Csiki Norbi, uha, Radóval ott azt el kéne kapni. Mi lesz Radóval, baszki, a következő meccs? Ebből baj lesz Ádám Martin, ő nagyon harcos, brutus játékos, és be is varja. Nem sikerült blokkolni Ádámot, hát ennek megvan az eredménye. 1-1 a mérkőzés itt, tehát úgy de nagy gólt vágott. Jól zárt a területet. Hiába, csak lerántani tudtam volna szerintem. Oké, 1-1. Úgy néz ki Ádám, szerintem még maga se hiszi el, hogy ez bement. Ráadásul ilyen pontosan. Ekkora gólt bevarni. Hát itt már megvolt a probléma, hogy Csiki ott ezt el tudta passzolni, aztán nem sikerült a szerelés. Lesjákkal megint nem sikerült, és hiába ment oda még egy védő is. Ez kegyetlenül nagy gól így. Nézzük meg még egyszer. Csiki adja a labdát. Jó a passz. Még fellökni se sikerült. Négy védő vette körül Ádámot, és úgy lett gól. Oké. Vissza az eredeti tervhez. Támadni kell. Bedi. Mitrovic, jó az. Babati. Nino. Babati. Nino, így bassz meg. Ajjajjaj, és Pogacsics annyira kínált. Hát ez így érdekes. Nagyon vicces lett volna, hogyha ez így gól. Ezt nézzétek meg. Dur. És baszki. Hát azért, na. Oliver, szia Oliver! Próbáld meg Babatit vagy Ninót indítani Y-nal. Jó van. Kiugratásra gondolsz. Megnézzük, hogy mi lesz abból. Mitrovic, Bedi. Az a túloldalra ment Radó. Radó Andris. Ajjajjaj, de ott hagyja a védőjét, Radó! Egy beadás érkezik! Íh, nem jó. Viszont még ott van Bolla. Hát ő is beadja, és az egel akar Csikiben. Baszki! Vissza vagyan, visszafele kellene ezt játszani, mert ott van még egy emberünk. És hihetetlen Kaposvárnak mentettem meg a labdát. De Lesják érkezik! Úgy van, megvan! És lehet indítani a szélen Radót. Na, Radó Andris! Egy beadással! Az sem jó. Nincsen magas ember, aki befejelje. Azon, hogy itt most ezen a meccsen inkább a sok passzos, gyors játék lehet az, ami beválhat. Bedi, passz meg, lőni kellett volna. Hát 1-1. Nem egyszerű a meccs. Mondjuk erre számítottam ilyen felforgatott kerettel. De hát semmi baj. Semmi baj, nincsen, folytassuk. Lehet, hogy cserélni is kellene. Nem, még egy fél időt még. Még a többség bír, szóval. Ugye a 60. percben Bobál jól fejjel hoz be, így van, igazad van. Ez egy jó csere, be is fogom hozni, köszönöm szépen, Oliver. Ez egy jó tipp volt. Be is fogjuk hozni. Ráadásul úgy néztem, hogy jó formában is van, hogy a Rangers ellen azért annyira nem fáradt el. Az ő helyére érkezett ugye Babati akkor. Tamás, az úgy nagyon jó. Igen, kinek tovább Mitrovic? Bedinek, Bedi, oké. Na most Baba, nem jó, megakadt ott a védőben.
Nincs semmi baj, ez egy nagy hiba a Kaposvár részéről. Jól van, ebből lehet most indulni talán. Nem. Nem baj, hibázni fognak még, nem kell aggódni. Jön itt még sok hiba. Basz meg, de gyors. Ki ez, Nagy Richard, mi? Megvan a labda, Mitrovic? Nincs meg, szépe. Jól van, Jancsi, megvan. Nem én. Hát ha döntetlenne, nem lennék elégedett, szerintem ti sem. Szóval gyerünk, próbáljunk még előre törni, egy gólt valahogyan berámolni a Kaposvárnak. Tamás. Azaz Barci, jó. Na nincsen hova tovább, vissza Tamás. Nagyon gyorsan visszazárnak, hát én nem tudom, most pedig nem is védekező. Az úgy baba! Ott a szél üres. Volt. Jó, kijött, baszki. Na Ádám. Igen, és hát ők megjöhetnek ugye a kontrából. Hogy, az egy nagy lehetőség. Ninónak a kiugratás, Nino! Azt meg Pogacsics. Épp, hogy hosszú volt a labda. Hát ez hihetetlen. Ez nem sokon múlt, bassza meg. Nagy, Csiki. Megy a játék a szélen itt a Kaposvárnál. Bassz meg, az Ádám Martint, hát nagyon nehéz szerelni. Oké, az megvan, az úgy megvan, Tamás. Úgy az még jó lett Barcinak, talán nem jön az ember, de az meg hihetetlen, hogy onnan előbb odaért. Az úgy szép volt. Na, így kell. Jó, megvan. Nino, az meg túloldalra kellett volna, az Isten, csak közép. Csak a fél távig ment el az a labda. Medi, jó van, megvan. Hát nagyon nagy most itt a harc. Három esélyes a mérkőzés, legalábbis nagyon úgy tűnik. És be kellene hozni Bobát is, csak az jó lenne, hogyha kimenne a labda, és lenne egy kis idő felélegezni. Mitrovic, látlak Babati. Nino, ott van a lehetőség, Medi Bence, gyerünk! Jó, most kiment a labda. Most mindenképpen csere van. Ahogyan Oliver is mondta, Nino helyett Bobál mindenképpen meg kell játszani, és Radó András is el fogja hagyni a pályát. Ki a retek jöjjön be helyére? Hát, micsoda? Az Esenko jobb oldalt még így is 70-es. Próbáljuk már ki a csávot támadásban. És behozom Gergényit is Tamás helyett. Tamás nem tudom, miért ilyen gyenge az állóképessége. Hármas csere, tehát az Olegerszegnél. Itt most nagyon meg kellene nyomni ezt a mérkőzést. Gyerünk! Esenko, egy jó barátság kéne, ott van Bobál, és itt a másik Bobál is. Gergényi, Bedinek, Bedi távolról egy löket, nem pattad meg senkiben? Nem, baszki! Akkor lehetett volna fontosabb. Pogacs is rúgja ki. Szépe, sikerült a fejes. Ajaj, Poplanik, vagy... Hó, bassz meg! Oké, nem oké. Na, de megvan, ez az Esenko, ez egy jó gyerek. Ő is azt hiszem csak 16 évesem. Lesják? Bolla, gyerünk. Ez az, Bolla megvan, gyerünk, fuss Bolla. Ott van, az is jó. Daddy, passz ki. Már épp passzolni akartam. Na Bolla, Esenko, jó az. Ott a középpálya, Mitrovic, nagyon jó. Egyből Daddy, vissza Mitrovic. Nagyon jó, látlak Bobál, bazd meg, és belelép a kaposvári játékos. Poplatnik, vissza Nagynak, az is Nagynak. Azt hittem megint egy Nagynak megy. Jó, hát az egyértelműen a miénk. Bolla, így van, de miénk, nagyszerű, megvan a labda. Gyorsan tovább, ultra offenzív. Mindenki előre, mindenki menjen, baszki, szépe. Ott van Gergényi, nagyszerű. Vissza Mitrovic, bassz meg, nem hiszem el, hogy ilyen jól zárják most a területet, szépe. Igen, jó, Babának tovább, Babati, bassz meg, hogy elzárták. Volt egy eléggé nagy fal, hát vagy hogyan mondjam, hogy Babatit ott elég jól megfogták. Fejön Alejsza Vojnovic, aki az Olegerszeg játékosa volt még az NB2-ben. Ciao Mark, üdvözöllek. Mitrovicnak a labda, nagyon jó, Mitrovic.
Az is jó, még ott van Bolla, nagyszerű Bolla. Úgy, üdv baszki, nem hiszem, mert nem érkezik az ilyenre senki. Egy perc hosszabbítás, előre, Mitrovic. Iveljük fel, Radó, nem. Még mindig itt van, nem fújja le a játékvezető. Bedi, lőj, megpattan, beszarok. Gergény érkezik, egyből vissza. Bobár, kapus, Mitrovic távolról. Ó, mellé, fölé, mindenhova elszállt a labda. Hát ez komoly volt, döntetlennel kezdjük tehát az NB1-et. Nem mondom, hogy ez egy rossz eredmény, de hát a jótól piszkosú messze van sajnos. Nino góljával szereztük meg a vezetést, aztán a Kaposvár Ádám Martin találatával egyenlített. Egy gyors gól összefoglaló, hát itt ez nagyon érdekesen pattogott ez a labda. Nino az oda került, aki megrúgta illetve első gólját az a Legerszegben. És hát úgy, hogy összetettben is a első gólja a profi karrierjében Ninónak. 11-es számmal, tehát a 16 éves srác. Na, nézzük meg még gyorsan Ádám Martinnak a találatát, aztán játszunk a Rangers ellen, mert az lesz a komoly derbi. Most ebből a döntetlenből most itt messze menő következet is felesleges levonni, mert hát egy nagyon felforgatott Legerszeg játszott. Ádám, hihetetlen, hogy ott voltak négyen konkrétan. Hát Demjén is az élettől kifeküdt, és Ádám bebombázta. Hát nem tudtam szerelni, lehet, hogy le kell rántani a 16-oson belül, de hát most már könnyű okosnak lenni. Hát ilyenek, jó van. Na! Mit szólsz a távozókhoz? Kíváncsi, hogy ki fognak jönni az etébe. Hát, figyelj! Távozókkal kapcsolatosan nem nagyon van pozitív véleményem. Mindjárt folytatom gyorsan, megnézzük milyen eredmények születtek. Még azt mondja, hogy ami érdekes lehet ebből talán, az semmi. Szerintem, hát ja. Debrecen X-elt a Vasasra, talán ez a legérdekesebb. Jó van. Ötödik hely az így megvan. Semmi baj nincsen. Ja nem, a francokat is ott van, négy csapat is nyert. Ja, rosszul néztem, itt a táblázat jobb szélét néztem, hogy kinek hány pontja van, de hát itt ugye az első oszlopban írja a pontoknál. Jó van. Mindjárt nem mondom a véleményemet is, csak közben ott töltsön majd a játék. És itt van a Rangers elleni visszavágó. Hát ugye 1-0-ról folytatjuk. Skóciában sajnos nem jött össze a meglepetés, majd talán hazai pályán. Hát itt nem elégedettek a vezetők, az a helyzet. Nem örülnek ennek a döntetlennek. Hát jó van, baszki. Nem kaptunk ki legalább, most mit kell itt izélni? Kaposvárnak, hát itt van egyértelműen a főcímlapon a kép. Nagyon örülnek, ugye tavaly második lett az Ete. Most elhoztak egy pontot. De hát azért tényleg valljuk be, hogy azért nagyon felforgatott egy kerettel játszottunk. Na és akkor most hát elméletileg akkor mondhatni a kezdőnk fog játszani itt a Rangers ellen. Na megint fehérben? Játszunk most kékben, mit szóltok hozzá? A Rangers meg hadja jön feketében mondjuk. Nem éne. És a gameplan pedig Mitrovic és Tamás Krisztián is nagyon-nagyon rossz formában vannak, szóval őket most nem fogom játszatni. Bobál viszont a kezdőben lesz, és tehát Tamás Krisztián helyett pedig szerintem tudnánk játszatni Gergényit. Sőt, ez az Esenko, ez nem lenne jó ide? De a sávó még bal oldalon is bevethető. Akkor viszont inkább Bollának adnám meg a lehetőséget jobb oldalon. Mitrovic szarban van, kipróbáljuk ezt a Leál srácot, ő is fiatal, 16 éves, meglátjuk. Mitrovic ezt a mérkőzést kénytelen lesz így kihagyni, vagy a Tamás Krisztián is kihagyja. Így, jó, hát így fogunk játszani. Megnézzük, jó? És hát akkor kezdődjön a buli. Na és akkor most olvasom el.
vagyis hát most mondom el a véleményemet, hogy hát Hudáknak nem örülök, szerintem jobb lett volna őt csak kölcsön adni. Kis, meg Devecseri távozása az nekem nem meglepő. Meg még... Ki volt még a negyedik? Ja, Olodjuk. Hát Olodjukról meg mit mondjak? Olodjuk. Ja, hát Olodjukról nem tudok mit mondani, nagyon keveset játszott a srác. Nagyon nem is értettem, hogy ez minek jött így ide, szóval... Szeretném, hogy a valóságban is hallható legyen majd ez a dal az ET arénában. Ehhez szerintem még nagyon-nagyon sokat kell aludnom, hogy egyáltalán lesz ilyen. Szóval távozók közül én csak Hudákkal, illetve Devecserivel nem értek egyet. Hudákot tényleg jobb lett volna kölcsönbe adni, de hát mindegy. Azt mondta, hogy jobb lesz az élet is Szegeden, szóval ja, hát egy fiatal játékosnak ez is fontos. Devecseri Szilárd meg szerintem nem volt egy rossz játékos, meg azért szívét azt mindig kitette a pályára. Voltak hibái, de hát kinek nincsenek. Arra kíváncsi vagyok, hogy kit fognak hozni, mert azt mondom, hogy ha ez a négy ember helyett jön, négy meghatározó, négy jó. Jó, srác, tehát kettő középpálya, ugye? Sőt, francokat. Hát három középpályás és egy védő, tehát akkor három középpályás fog érkezni, vagy mi lesz itt? Nem tudom. Gyorsan még elmegnézem. Kint voltam? Kint voltam, igen. Nagyon bántam azt a vereséget. Szépen lesják csere. Az lehet, hogy benne lesz majd, igen. Lehet, hogy benne lesz majd a szépen lesják csere. Ezt jól mondod, Oliver. Levecseri, nem értem, hogy miért ment vissza haladásba, főleg úgy, hogy lehet, hogy csődben gyalé. Ez mondjuk igaz. Tehát haladás most meg kell menteni. Kint voltam, Olivier, nagyon komoly meccs volt. Nagyon évezetes és jó mérkőzés volt. És eredménytől függetlenül is azt mondom, hogy tényleg egy jó meccs volt. Jól éreztem magam. Sajnos a végén megfordította a Fradi már. Már amikor pont mindenki elhitte, hogy nyerni fog az Ete 11 ezer ember előtt, hát sajnos nem jött össze. De hát még lesz Zete Ferencváros az ET arénában idén, ebben a bajnokságban. Szóval még akár vissza is vághatunk, hiszen idegenben sem ment rosszul a Fradi ellen. És hát bár szurkolok a Fradinak, de azért amikor Zettel játszanak, akkor azért egyértelműen a szívem kék-fehér. Na, most viszont foglalkozunk a Rangers-el is, baszki, mert hát eleve az, hogy önmagamhoz képest szerintem egy picivel nehezebb, nehézségi szinten játszok, mint ami úgy jó lenne. Szóval nem egyszerű, és föl így, hogy a Rangers az ellenfél, hát ilyen erős csapat ellen még nem játszottam az a Legerszeggel, szóval ez így az első komolyabb megmérettetésem. Meglátjuk, hogy mi lesz, hogyan fog ez alakulni. Jól játszik a Rangers, az biztos. Itt inkább a kontrákra kellene építkezni, és az az érdekes, hogy mégis hiába jobb csapat, a védekezésre alapozzák ezt a mérkőzést, ezt a taktikát. Bedi Bence, Bolla, talán ott eljut a labda, így van Bobál, nagyszerű Radó, egyből be Ikobának, Ikoba fejes, nem jó bassz meg, Istenem, Radó, vissza kéne adni, Bolla, nagyszerű Bolla. Jó lehet az még? Ott a kibújó ember! Lő! Istenem, Bobál! Hát ennél nagyobb helyzet mi kell még? Ott a kiugratás, amiről Oliver beszélt. Hogy vagy Bobatit, vagy Bobát ki kell ugratni. Meg volt a kiugratás, de hova megy az a labda az Isten szerelmére? Hát hihetetlen! Hihetetlen! Pedig Bobál azt hiszem, hogy jó formában is van. Hát az Ikoba gól az nagyon nagy volt. Nagyon ügyesen megoldott a srác akkor. Remélem még sok ilyen megoldás lesz tőle. Ő is nagyon fiatal egyébként. Meg valami messánk érkezett még az Etébe.
Már itt van fél, vagy fél éve az a Legerszegnél volt, csak hát na bazd meg, Ojo, hú, ez, Ojo-t ezt jó, nagyon kellene fogni. Na szóval ez a Messák már egy ideje az a Legerszegen élt, de nem töltötte be a 18. életévét, és ezért még nem kötöttek vele szerződést egészen mostanáig, most már szerződést kötöttek vele, és hát ahogy jól olvastam, volt ő a PSG-nél is, ami most, na hát, Tajti is volt a Barcelonában, tehát ez ennyit jelent. Aztán utána hova ment a Diósgyőrbe? Tehát sokat nem számít amúgy. Na, Ikoba! Valamiért nem igazolták le. Na, gyerünk, Ikoba, egy jó beadás! Na, bazd meg, senki nincs ott. Ezt is röviden kellett volna megoldani. Arfield már megint. Hát, ő nagyon sokat játszik. Radó, de jó, hogy mentél a labdáért, köszi! Bolla, megvan ez. Bedinek. Nagyon jó. Hát azért nem mondanám, hogy esélytelnek vagyunk. De basszus, az az egy gól, az nagyon kellene. Látszik azért a Rangerson, hogy ők arra mennek inkább, hogy csak ne kapjanak itt most gólt, aztán majd valami lesz, valahogyan majd talán találnak egyet. Kent, Arfield, ezt az Arfieldot nagyon kéne fogni, baszki. Na tessék, itt is van Arfield. És jó, milyen pontos labdát adott, Ojo lő, bassz meg. Hihetetlen, nagyon jól jön a Rangers. Ez kemény. Skipeljük el majd, hogyha gól van, akkor azt visszajátszuk úgyis. Nem ilyen kicsiben. Így van, hát ez szokásos. Lesiek. Helyre majd valószínűleg érkezni fog. Szépe. Bolla. Nem volt rossz labdavezetés. Bedi. Ikoba, ott a szél. Stieber Zoli, azt muszáj elérned, bazd meg. Zoli, nagyon jó. Ikoba, lő, bazd ki, mit véd a kapus pont a kezébe. És ez direkt nem beadásnak szántam. Mondom, inkább kipasszolgatjuk, mert azért itt a Rangers, nézzétek meg, megint beadom. Bobá, fejes! Basszus! Hát az első meccsen összesen nem volt ennyi lehetőségem. Stieber adja be. Hát próbáljuk meg Radóval. Hát ha. Gyerünk! Gyerünk, András! Ikoba ott van, Ikoba fejes, nem jó! És kivágja a Rangers? Hát nyilván! Nyilván kivágja! Gyorsan, ameddig nem érnek ide. Pedi, így van, Bolla! Nagyon nyomoz a Legerszeg, de hát látszik! Látszik is ezen a játékon, hogy kell a Baldi gól! Mi gól? Mi gól? Igen! Bedi Bence találatával egyenlő az állás. Hát ezt mondom, hogy nyomoz a Legerszeg, tehát nagyon is kell nyomni, basszus. Megérkezik a labda Bedinek, és ballal ahogyan azt kell. Ahogyan azt kell. Ilyenkor most nem rakom be a győzelmi, vagy hát a gólszerzési dalt, mert hát ez Bajnokok Ligája mérkőzés, ilyenkor úgy tudom, hogy nincsen ilyen. Hát aztán Franz tudja. Mindenesetre Bedi távolról. Jól van. Vezetünk a Rangers ellen. Na ez már valami, és innentől 11-esekre kell játszani. Nem, csak viccelek ám. De most tényleg egy picit vissza kellene fogni ezt a támogatást, mert egy az, hogy elfáradunk, kettő meg, hogy úgyis mindjárt jön majd a Rangers tűzijáték. Jó radó. Te ennek a srácok ott középpályán, meg ez az első mérkőzésem az etében. Nem is próbáltam vele semmit. Ojo. Ojo-t ezt jó lenne leigazolni egyébként. De hát nem sok esély van rá szerintem. Hányos nézik már meg gyorsan. Bocs, hogy félbeszakítom, de kíváncsi vagyok. 73-as. Mondjuk az még úgy beleférhet szerintem a büdzsébe. Mit szólnátok hozzá, hogyha Ojo-t elhoznánk a Rangers-től? Kent. Uha. Az ott sima devecseri labda. Így van. Radó, aki már megint a seggén veszi a levegőt. 44. perc. Ott Bobá fut középen, látom. Azt meg, már nagyon lelassultunk. Kapus kivágja, Esenko érkezik, Esenko nagyon jó. Őt nagyon jó volt az akadémiáról elhozni. 1-0. Na, jó van. Nem lehet itt akkor nagyon nagy baj, hogyha a szupersztáron vezetek a Rangers ellen. Csak oda kell figyelni tényleg, és akkor... És akkor szerintem még akár bármi is lehet. Még akár tovább is juthatnánk, ami úgy gondolom, hogy akkor az egy Bajnokok Ligája csoportkört jelentene az a Legerszegnek, ami azért már király lenne, nem?
Na, Katics, Kent, Barisic. Jó játszák, jó játszák ám, baszki, ezt a futballt, az a baj. Barisic megint, Bedi ott van. Bazd meg, az nagyon durva. Morelos, jó van. Az a Morelos se rossz. És milyen gyorsan eljutottak a kapuig már megint. Egy álmaból jut eszembe, baszki. Ugye FIFA-ban rengetegszer jutottam már tovább úgy, hogy 11-essel, lehet nézni a videókat, meg még az a Rahetes csatornán is van videó erről. De PES-ben nem tudok 11-est rúgni, szóval... Ja, annyira kevésszer rúgtam 11-est, összesen 5-öt szerintem, hogy... Nem is gyakoroltam, nem igazán megy, az nagyon nagy les lesz így. Már későn vettem észre, hogy indulna, kár érte. Jóval előbb kellett volna Ikobát megindítani, na mindegy. 51. perc, 1-1 a mérkőzés állása tehát, és most hazai pályán lehetne javítani. Bár ugye, hogyha gólt kapok, akkor nagy a baj. Tehát, hogyha gólt kapok, akkor konkrétan leúszhatjuk magunkat a WC-n, mert akkor kettőt kellene rúgni. Akkor csak is a 3-1-jel lehetne bármi keresni valunk természetesen. Defoe, az az a Defoe, akire gondolok? Bobál, ki volt a Barszában is? Radó, azaz, gyerünk Radó, gyerünk! Bobának talán... Azt meg... Nem jó. Ajaj, ezt mondtam, hogy Rangers-ös percek fognak érkezni előbb-utóbb. Bedi szerzi meg a labdát, nagyszerű. Jól van. Esenko. Stiber, jó. Jól van, megvan a labda. Esenko. Leal. A kettő fiatal játszott, tehát össze. Stiber. Hát, az itt tuti nem jó. Nem hát, ja. Én 16-osról ívelek előre, és megindulni például Babatier Zitzer gól. És megindul például Babat. 16-osról ívelgetsz előre, az komoly. De az a gond, hogy itt a Rangersnél szerintem ez nem működik. Egy olyan csapatnál esetleg, amelyik ultraoffenzívben van, vagy simán offenzívben, és kb. Feladják a támadást ott akár, de most a Rangersnek nagyon meg van szervezve itt a játéka. Az viszont az a legerszegi labdaszerzés, Bobál! Az meg Ikoba miért álltál vissza? McGregor simán. Egyértelműen a kapusi a labda. Íveli is kifelé. Stieber viszont megszerzi. Azt meg is megint nem jó pattan. Engem nem érdekel akár egy ilyen szerencsés góllal is, de jussunk tovább, basszus. Legyen Bajnokok Ligája mérkőzés még, mert tök király. De foly. Az gond, Murphy. Ó, oh, de mién. Jó van, megvan. Radu András. Bolla. Így van, lehetne menni. Szilárd. Szilárdnak oda rúgtak egyet érzésem szerint. Stiber. Lil, vagy Leal, vagy nem tudom, hogy... Ikobának jól pattan! Azt meg, Bobál! Nem tudtam ellőni. Próbáltam lefordulni valahogyan, de hát... Istennek se sikerült. 78. perc már. Nagyon-nagyon fárad az a legerszeg. Murphy. Ezt a Murphy gyereket nem szabadna még egyszer lőni hagyni, mert nagyon veszélyes. Bedi! Ez az! Megvan a labda! Bedi Bence. Radó András. Jól van. Bolla. Lil. Esenko. Megvan. Nyugi van. Nyugi van. Ott van Lil középen. Jó. Megvan az, csak nem szabadnám kiengedni, ez senki, basz meg nem éri utol. Jó, hát figyelj, megpróbálom akkor. Legyen, amit mondasz. Megpróbálok felfelé ívelgetni és így indítani. Basz meg, lúgjuk ki! Cseréljünk, jó?
Ezt a lesjákot most már... bazd meg. Franc. Ikoba jön le. Hát, nagyon lehetősége nincsen Nino. Gyerünk Nino, bazd meg, bizonyíts. Radó helyett Barci. És lehet, hogy lesják helyett kellene még Szépe. Vagy Babot itt behozni rossz formában? Vagy ezt a Bierre egy srácot? Ezt nem tudom, majd eldől, majd eldől. Húha, nagyon itt van a Rangers a kapunál. Az kifele, így van. Nino, fuss érte! Azt meg szerezzük már meg. Lil, nagyon jó. És Tiber Zoli, bazd meg, nem passzolj el. Az úgy jó. Zoli, Nino, jó, jó, 88. perc. Most már lehet, hogy inkább hosszabbításra kellene játszani. Beni? A francokat játszok hosszabbításra, támadjunk, bassza meg. Jó, hát akkor nézzük, kiugratás. Kent. Baszki. Barci ott van, Barci nagyon jól van ott, nagyon ügyesen van ott Barci. Hát de így is szabálytalan most igen, csak megállítani. 93. perc, már 2 perc hosszabbítás, ne furcsán hangzik. Hát jó. Valószínűleg ez beívelik, és akkor utána véget is ér a találkozó. Ott az ívelés, Murphy felé. Na most már kifele ment a labda. Megint kifele ment a labda. Megint ki, háromszor kifele passzolnak, már középpályánál vannak, baszki. Kamara, Kent, megint kifelé, negyedjére passzolnak vissza. Ideje volt már lefújni, négy vagy öt perc hosszabbítás volt, ez már nem kettő. Hát 1-0 tehát. Legalább egy győzelem összejött a Rangers ellen, és hát akkor ilyet hosszabbítás. Kiegyenlített találkozó szerintem, extra time. Hát a Superkupa döntőn, vagy hát, ja, a Magyar Superkupa döntőn összejött ez a hosszabbításos dolog. Lássuk, hogy itt is bejön-e. Bobál, ott a szél, nagyszerű, Barci! Nino talán középen ott lesz. Áj, ez kapura ment, baszki, beadásnak szántam, esküszöm. McGregor a labdával. És jön is kifelé. Nem tudom, baszki, mi lesz, hogyha 11-eseket rúgunk. Itt az valószínűleg nem fog sikerülni, őszintén megmondom. Helander, Kamara. Devecseri. Lehet mondani, hogy 50-50, de hát nálam nem igazán. Bedi. Bazd meg, nem jutott el a labda. Defoe. Kent. Jó az. Bazd ki. Jó van. Jó van. Szerencsésen pattan, mert lehet, hogy ez veszélyesebb lett volna. Ez a Rangers második szöglete, és hát Bedit elég jól kihozták így, visszafutok vele. Bolla kifele, egy fejes, uha, Defoe, azt meg fog engedni, nem? Eschenko. Baszki, hogyan rezeg az a léc? Hogyan rezeg az a léc? Nagy helyzet a Rangers-től ismét. Jó van. Nyomjuk. És még egy csere lehetőségem van, hogyha jól emlékszem. Hát... ezt a BR-ét ezt kipróbálom. Sekő, meglátjuk, hogy mit tud. Bobál helyett, és... Stieber Zolit pedig felrakom csatárnak. Meglátjuk, fogalma nincs ebből mi lesz. Nézzük meg így. Bedi kikerül így a bal szélre. Bérre, szintén az első mérkőzése a srácnak. Hajrá, mutatkozz be, srác! Mutatkozzál be, fiú! Ő is azt hiszem 16 éves akadémista. Durva, hogy itt a Pestben ezek az akadémisták ilyen 16 éves korban már játék lehetőséghez tudnak jutni a nagy csapatba, mert hát a nagy csapat tagjai azok eléggé hogy is mondjam, alacsony statisztikákkal rendelkeznek, és hát így még egy 16 éves srác is jónak számít. Szilárd közben, igen.
Jó, van, most már menjél vissza, Devecseri. Katics. Hoppá, Barci! Nagyon jó! Gondoltam, hogy nem megy ott el az a labda, bazd meg. Katics! Gyerünk, menjetek rájuk! Hát 1-0-val ért véget az első 15 perc. Komoly, ez most inkább a Rangers 15 perce volt. Hát most mindent meg fogok próbálni. Offenzív, gyerünk! Ennyi volt a védekezés. Az Ete most mindent meg fog tenni. Feladom a védekezést. Már 11-es párban jó eséllyel úgyis elveszíteném. Helander felfelé, Devecseri vissza, nagyon jó, Bedi. Igen. És az indítás, ugyan Oliver mondta, Bierinek nem is lett volna túl rossz, Stieber megmenti még. Az még mindig ott van, hiába nyomom a gombot, hogy passzoljon, hát nem történt meg. És így ez baj lesz. Nem, nincsen baj, mert ott van Devecseri, aki biztosít. Szép volt Szilárd, nagyszerű, Bolla, menjünk megint. Rangers is fáradtám, nem csak mi vagyunk azok. Ott a szél, ú, bazd meg, hova megy ez a labda? Hogy tudott így tekeredni? Katics fogja ezt bedobni. Gondoltam, hogy Arfieldnek. Katics megint. Zárjuk a területet, srácok. Nem, itt nem, Devecseri Szilárd mellett nem mehettek el. Ott nincs átjáró. Barci, fuss vissza, 116. perc, baszki. Belértem, vagy mi? Meg. Nem értem bele, jó? Tényleg néztem is a bírót, hogy mutatta, hogy kirúgás. Na, Bolla! Megint itt ez a jobb szél. Totál üres van terület. Barci. Aj, de elrontottam, az meg előbb kell ezt meglépni. Az úgy jobb erre, nagyszerű. Jól helyezkedik az ifjú titán. Bedi. Az is jó még. Ott van! Tovább! Pazd meg, hogy nem jut el! Az meg feltartás volt! Jó van, mindegy, nem fújja le. Hát 11-esek! Ó, hát összességében nem gáz ez szerintem. Rangers ellen szupersztáron sikerült ezt kihozni. Nem, most legalább gyakorlom a 11-es rugást. Na, olyan szar vagyok, hogy nem hiszitek el, tehát... Na, hát, nagyjából így vannak sorrendben. Én úgy vagyok vele, hogy előre rakom azokat, akik jó eséllyel berúgják, mert legalább legyen akkor néhány gólunk. Életem első 11-es rugó versenye a PES-ben. Többet kellene gyakorolni. De jó segged van Stieber Zolikám. Ő végzi el az elsőt tehát. Na mi lesz itt? Az ki. McGregor a kapuban. Hihetetlen, hogy idáig eljutottam, de jó lenne tovább jutni. Én ezt most balra fogom rugni, kicsit lágyon helyezve. Lágyon helyezve, bazd meg! Zoli! Azt a mindenit, de bevarta. Na most gyerünk, Demjén Patrik, Demjén, gyerünk! Kent fogja ezt elvégezni, középre jön, középre jön! De ha mondom is, hogy középre jön, olyan fasznak ugrok el. Mindegy. Bedi, nem szabad kapkodni, nyugodtan. Ezt is ugyanúgy, mert ballábas a gyerek. Bedi! Bassz meg, hova a picsába? Mit basztam el? Na mindegy, nézzük. Kb. Ugyanúgy lőttem az előbb, vagy ezzel is ám, mint Stieberrel. Nem én. Jó, hát ezt mondtam, hogy ebből baj lesz. Jó van, Bierre. Így és kör. Hát, nem hiszem el, hogy nem lehet itt. De mi a faszom? Bocs, srácok, ebből Európa Liga lesz. Kizárt kettőt fogjon, nem én. Kizárt dolog.
Barci, hát ez úgy ki fogom hagyni, mint a büdös szar. Aj, de mi, nem értem amúgy tényleg, hogy mi hogyan mentek mellé. Megnyomom átlóba, kör egy picit, ezt mit csináljak még? Ez most bement. Nem igazán csináltam semmit sem másképp amúgy. Hú, bazd meg srác, kihagyod, kihagyod a kurva életbe. Arfield, ez tuti közép. Nem, már jobbra megy. Balra ment. Valóban azért reménykedtem, hogy legalább 11-esekkel összejön. Hát jó van. Ennyi volt a Bajnokok Ligája ebbe a szezonban. Legalább volt. Hé, most miért kell fikázni? Legalább volt. Jön az Európa Liga, ami nem lesz rossz szintén. Az inkább amúgy is az én szintem jelenleg itt az ET-vel. Aztán majd meg lehet próbálni a következő szezonban újra. Elég egy második hely is hozzá a bajnokságban. Szóval láthattuk, hogy a Rangers ellen is azért megvoltak itt a lehetőségek. Ojo az egy jó játékos. Jó van, hát kommentben nyugodtan írjad le a véleményedet, kíváncsi vagyok. Egyetlen egy gólunk volt, azt megmutatom. Baszkezi, voltak-e lehetőségek. Na hát ez az egy gól. Akkor is sikerült megverni a Rangers-t. Bárki bármit mond, megvertük őket, miközben nem is akárhogyan. Ez bomba nagy, bődületes gól. Itt láthatjátok még egyszer. Bolla beadja. Hát ment a játékos kezén a labda, hát az fura. Mindegy. Beri leveszi mellel. És dur, hát a kapus nagy takarásban volt, hát ott azért. Csoda, hogy az irányt eltalálta mondjuk. Jó van. Hát Európa Liga. És ennyi baj legyen. Szerintem ez egy jó mérkőzés volt, és hát a Kaposvárt nem vertük meg hazai pályán, a Rangers-t igen. Sporting jutott még tovább, a Young Boys, az Inter, akkor hát ugye a Rangers, a Valencia, a Fenerbahce, a Chelsea, valamint a PSV Eindhoven, hát jó van, hát ki esetleg le a Slavia Praha is, elmondhatjuk, meg a Zagráb is, a Spartak is, Olympiakos is. Jó van, semmi baj nincsen. Európa Ligában még azért kaphatunk egy komolyabb csoportot. Jó van, Messi megkapja a legjobb játékosnak szóló díjat, gondolom én. Erről ne csináltok mémet. Ez most meglepett. Oké. Na, megvolt a sorsolás is az Európa Ligában, ezt megnézzük, hogy kik az ellenfelek, és akkor hát az a 9. rész ez ennyi volt. Na, következő rész tartalmából egyébként Újpestre látogatunk, Újpest Zete lesz, utána már jön az utolsó napja az átigazolási időszak, nagy meglepetésre ne számítsatok, inkább majd a szezon közepe fele fogok én így jobban igazolgatni. A Győrrel fogok játszani Magyar Kupa első fordulójában, utána pedig egyből a Strasbourggal. Ez a csapat, ez hova valósi? Strasbourg. Azt mondja, francia. Franciaország keleti határán található. Ez a csapat eljutott az Európa Ligáig a francia bajnokságban? Az igen. Most jelenleg a 11-ek. Nem is hallottam én erről a csapatról. Jó, hát a városról igen, de csapatról nem igazán. Mikor lesz a következő live? A héten lesz még. Na nézzük meg, hogy kik vannak még a csoportunkban. Lesz utána még majd a Győrrel is egy bajnoki meccsünk. Majd jön Fradi Zete.
Aztán Zete, Horsens, na ezek megint kik. Jó, hát itt megvan a lehetőség szerintem. Horsens, AC Horsens, így van. Egy dán labdarúgó csapat. Oké, hát ők jelenleg most a 10. helyen állnak a dán bajnokságban, sosem hallottam róluk. És itt a Spartak. Jó, hát kettő jut tovább. Szóval igazából, hogy a Horsensnél meg a Strasbourgnál jobb vagyok, akkor ott már meg lehet az Európa Liga továbbítás, aztán utána meg lehet menni tovább. Szóval ez így nem rossz, megvan az esély, egész jó sorsolás volt. És a Hazard pedig panaszkodik, hogy hát eléggé komoly csoportba került a Bajnokok Ligájában, azt még gyorsan megnézzük, hogy a Bajnokok Ligája csoportja most akkor hogy is áll, hogy mi is történt, mi van a többi magyar csapattal, aztán akkor vége lesz ennek a 9. résznek. Jó éjszakát, Olivier! Na, tehát ez az A csoport a BL-ben, ez a B, ez a C, kíváncsi vagyok a Fehérvár az milyen csoportot kapott, hát azért, ja. Meg az arra is kíváncsi, hogy hova kerültem volna én. Tehát Rangers helyett, hogyha Zete lenne. Egy City, Atletico Madrid, Monaco és Zete, ez lett volna baszki a BL-ben. Hát az nagyon durva lett volna. Megszórtak volna, mint a büdös szart. Na mindegy, nyerjünk tovább. PSG, Chelsea, Valencia, Young Boys, OK, München, Inter, Club Brugge és MOL Fehérvár FC. Azért ez sem gyenge. Barca, Tottenham, Fenerbahce, Celtic, Benfica, Napoli, PSV, Copenhagen, oké. És akkor mi a helyzet az Európa Ligában, kérem szépen, mi a helyzet a magyar csapatokkal? Itt vagyunk tehát mi az L csoportban. Jól van, igen, Debrecen egy ilyen csoportot kapott, Lille, Basel és Gente. Hát, Milán is, Szocsi, Rennes, Santa Clara. Oké. Fradinak ez a csoportja. Fiorentina, Standard League, Ferencváros, Lugano. Ez lesz gyenge csoport, az tuti. Kisvárda, Master FC gúr. Az is komoly. Hát a Besiktas, Sporting, Slavia Praha és Kisvárda. Bocsánat. Jó van. Na. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és nézted a 9. részt, hamarosan a 10. Remélem, hogy jól szórakoztál, a következő rész az eléggé komoly lesz, Újpest ellen játszunk, aztán lesz egy magyar kupa mérkőzés, ami most annyira nem fontos, szóval ott inkább a fiatalok vagy az új játékosok fognak játszani, aztán utána pedig jön az Európa Liga mérkőzés, ami hát nagyon fontos lesz, mert ott viszont győzni kell. Ciao.